Ezt a munkát poszterként mutattuk be a CBT 2025 MetaFood workshopján. Kiinduló pontunk egy egyszerű, de igényes kérdés. Képesek vagyunk-e valós, összetett ételfotókat finom kategóriákba sorolni úgy, hogy nem tanítunk külön modellt az adott adathalmazon, és közben meg tudjuk-e mutatni minden egyes predikció mögött az ember számára is olvasható gondolatmenetet? A klasszikus ételfelismerő rendszerek felügyelt modellekre támaszkodnak, amelyeket közvetlenül a Food 101-hez hasonló adathalmazokon tanítanak. Ezek általában azzal zárnak, hogy pontossági eredményeket közölnek, de a belső működés rejtve marad. A modern látásnyelv modellek, például a BLIP2 és a nagynyelvi modellek, például a ChatGPT lehetővé tették a zero-shot osztályozást. Ezek széles, előre betanított multimodális tudásra támaszkodnak, nem pedig feladat-specifikus tanításra. Ugyanakkor ezek a zero-shot rendszerek gyakran fekete dobozként viselkednek. Nehéz velük hibákat feltárni, promptokat finomítani, vagy felhasználói bizalmat építeni. Fő hozzájárulásunk egy 2 lépcsős folyamat, amely láthatóvá tesz egy értelmezhető szöveges gondolatmenet nyomot a kép és a végső Food 101 címke között. Nem ugrunk közvetlenül a pixelektől a kategóriáig. Először BLIP2 segítségével strukturált kérdéssorral kihallgatjuk a képet, ezután a PodCapit a válaszok fölött gondolkodik, és kiválasztja a legvalószínűbb étel kategóriát. Így egyszerre kapunk pontosságot és átláthatóságot. Az ételképek megértése számos alkalmazás központi eleme. Ide tartozik a diétakövetés, az egészségügyi elemzés, a receptkeresés és az éttermi automatizálás. A Food 101-en betanított CNN és transformerek jól működnek, ha a bevetési és a tanító tartomány közel azonosan tanítani. Új ételek szokatlan tálalás és zajos képek esetén azonban gyakran újratanításra lenne szükség. A Cliphez és BLIP2-höz hasonló látásnyelv modellek közös képi és szöveges reprezentációkat tanulnak. Ezek promptolással képesek zero-shot osztályozásra. A PodCaphez hasonló nyelvi modellek pedig összetett szöveges következtetést tudnak végezni. A mi elképzelésünk az, hogy ezeket a komponenseket úgy kombináljuk, hogy a köztes lépések is láthatók legyenek Kenny-Adit. Nem egyetlen modellt kérdezünk meg arról, milyen étel ez a kép. 2 külön szakaszra bontjuk a folyamatot tehát. Először a BLIP2 vizuális kérdés-válasz motor szerepét kapja, kifejezetten ételképekre hangolva. Egy domain-specifikus, rendezett kérdéssort teszünk fel. Ezek rákérdeznek, hogy a fogás desszert vagy főétel, édes vagy sós, levesszerű vagy salátaszerű, tészta vagy rizs alapú, és így tovább. Másodszor a kapott kérdés, válasz leíratot, valamint a Food 101 osztálynevek listáját átadjuk a chatbot.net-ban. Megmondjuk neki, hogy pontosan egy címkét válasszon. Így egy egyszerű, de erős folyamatot kapunk. A pixelektől a strukturált kérdés-válasz szövegig, majd a végső címkéig jutunk. Minden lépés emberi nyelven van megfogalmazva, ezért ellenőrizhető. Megközelítésünket a Food 101 adathalmazon értékeljük, amely standard étel benchmark. A Food 101 összesen 101 nulla képet tartalmaz 101 kategóriában. Minden osztályhoz 1000 kép tartozik, sokféle fogást lefedve. Példák az almás titel, sajttorta ramen, paella és a spagetti bolognese. A szokásos felosztás 75-750 tanítóképet ad, osztályonként 750 darabot tate. A teszthalmaz 25-250 képből áll, kategóriánként 250 példával. A Food 101 szándékosan nehéz feladatot ad a modelleknek. Nagy az osztályon belüli változatosság a tálalás, fényviszonyok és hozzávalók miatt. Több osztály között erős a hasonlóság. Például piték vagy krémes sütemények esetén moviték. Sok képen zavaró háttér jelenik meg, például evőeszközök és éttermi környezet. Részben címkeza is jelen van az adatokban. Az adathalmaz eredetileg felügyelt tanításra készült.
Mi viszont tisztán zero shot tesztelésre használjuk. A Blip2 és a SATBIP nem kap finom hangolást Food 101 képeken vagy címkéken. Csak az osztálynevek listája jelenik meg számukra szövegként a promptban. Ez a beállítás jobban tükrözi a valós bevetési helyzeteket új ételdoménekben. Célunk, hogy minden tesztképre kiválasszunk egyet a 101 címke közül. Ezt csak előre betanított modellekkel és gondosan felépített promptokkal tesszük. Az első szakaszban a Blip2-t értelmezhető vizuális kihallgatóként használjuk köcsög. Nem kérjük meg, hogy egy lépésben nevezze meg a fogást. Inkább vizuális kérdés-válasz rendszerként kezeljük. Minden képet egy rögzített, 39 kérdésből álló domain-specifikus készlettel párosítunk. A kérdések sorrendje azt követi, ahogyan egy ember gondolkodna az ételről. Először széles, magas szintű tulajdonságokra kérdezünk rá. Megkérdezzük, hogy desszert, előétel vagy főétel látható. Rákérdezünk, hogy a fogás édesnek, sósnak vagy vegyesnek tűnik-e. Ezután az elkészítés és tálalás módja kerül elő. Kérdezzük, hogy nyers vagy főtt ételről van szó, sütött, rántott vagy grillezett formában. Rákérdezünk, hogy hasonlít-e levesre tálban, salátára tányéron, burgerre vagy szendvicsre. Ezután finomabb szerkezeti jegyeket vizsgálunk. Megkérdezzük, hogy inkább tésztának vagy rizsnek tűnik-e a fő komponens. Kérdezzük, hogy a fogás rétegese, például lassagna vagy tiramisu jellegű. A későbbi kérdések kifejezetten desszertjelzésekre fókuszálnak. Ilyen az icing, a krémréteg, a gyümölcs a tetején vagy a porcukor kantrét. Hozzávaló szintű kérdések is vannak. Például látszik-e paradicsomszósz, sajt vagy hús? Vizsgáljuk a tenger gyümölcsei, a zöld leveles zöldség vagy a tojás jelenlétét is. Megkérdezzük, hogy utal-e a kép egy adott konyhára, például olasz, japán vagy mexikói stílusra. Formajegyekre is rákérdezünk, mint a tacó alak vagy a gombóc burka. Minden kérdésre a Blip2 rövid, természetes nyelvű választ ad. Ilyen lehet, hogy sósnak tűnik, vagy hogy piros paradicsomos szósz látható a tésztán. A válaszokból és kérdésekből egy szöveges napló keletkezik a képről. Ez az a így, amely a vizuális szintet a magasabb szintű következtetéssel összeköti a folyamatban. A második szakaszban a Blip2 kérdés-válasz naplóját átadjuk a ChatGPT-nek. Így a ChatGPT egy következtetés alapú étel osztályozóvá válik. A ChatGPT-nek küldött promptnak 3 fő eleme van. Először egy rövid instrukció, amely leírja a feladatot. Közöljük, hogy egy ételképről szóló válaszokat fog látni. Megkérjük, hogy válassza ki a legjobban illeszkedő Food 101 kategóriát. Másodszor mellékeljük a Food 101 osztálynevek teljes listáját. Harmadszor beillesztjük a Blip2 által generált kérdések és válaszok teljes sorát. A ChatGPT-nek ezek alapján pontosan egy címkét kell választania Pictiontal. Kérhetünk tőle rövid indoklást is. Vegyünk példaként egy spagetti bolognese képet. A napló leírhatja, hogy a fogás sós, hosszú tészta látszik rajta. Megemlíti, hogy piros paradicsomos szósz van, és darált hús is valószínűleg jelen van. Ezekből a jelekből a ChatGPT észszerűen következtet arra, hogy a spagetti bolognese a legjobb címke. Így nem csak sima spagettit vagy pizzát választ. Ez a felépítés szépen szétválasztja az alacsony szintű vizuális feldolgozást a magasabb szintű következtetéstől. A Blip2 felel a kép értelmezéséért, a ChatGPT a szemantikus döntésért. A folyamat egy átlátszó bizonyítékláncot is ad minden döntésre. Ha a végső címke téves, vissza tudunk lépni az előző lépésekhez. Megnézhetjük, hogy a Blip2 olvasta-e félre a vizuális jegyeket, például az icing és a sajt különbségét. Vagy azt is láthatjuk, hogy a ChatGPT használta-e rosszul az egyébként helyes jeleket. A rendszer így magyarázható, jól hibakereshető és moduláris. Finomíthatjuk a kérdéssort, cserélhetjük a címkekészletet, vagy új látásmodellt illeszthetünk be.
A gondolatmenetnyom használatának alapelvei változatlanok maradnak. A 39 kérdésből álló készlet megtervezése kulcsfontosságú. A kérdéseket funkcionális csoportokba rendezzük, hogy hatékonyan szűkítsük a címketeret. A kezdeti kérdések durva szűrőként működnek. Elválasztják egymástól a desszerteket és a főfogásokat és az édes, illetve sós fogásokat. Ez korán kiszűri a nyilvánvalóan nem illeszkedő kategóriákat. A középszintű kérdések a forma, a tálalás és a fő komponensek felé fordulnak. Rákérdeznek tésztára, rizsre, levesre, salátára, burgerre és szendvicsre. Megjelennek a tacos és a gombóc jellegű fogások is. Így teljes osztálycsaládokat tudunk egyszerre kizárni vagy megtartani. A későbbi kérdések erősen kategória specifikusak és apró részletekre figyelnek, John. Keresik a rétegelt tésztát, amely lasagnára utal. Keresik a tejszínhabot és az epret, amely rögtön süteményeket jelezhet. Figyelik a rácsszerű felületre szórt porcukrot, amely gofrira utalhat. Rákérdeznek a nyers halfilékre, amelyek sasimira emlékeztetnek. Az utolsó kérdésben a Blip 2-t kérjük fel közvetlen címke tippelésre a Food 101 listából. Így közvetlenül összehasonlíthatjuk a Blip 2 és a Hotpep döntéseit. A teljes folyamat előnyeit két alapvonallal is mérjük. Az első egy egyszerű látásnyelv modell, amely közvetlenül választ címkét az étellistából. Csak a képet és az osztályneveket kapja meg egyetlen promptban. Ez a modell gyakran általános kategóriákhoz húz, például sok desszertre egyszerűen cég címkét adna. Nehézségei vannak a finom különbségek kezelésével. A második alapvonal egy egypromptos cut-taped beállítás. Itt a nyelvi modell csupán rövid szöveges leírást kap a képről. Kép, encoder és strukturált kérdés válaszszakasz nélkül kell találni a osztályt. Ebben a helyzetben a teljesítmény érezhetően romlik csak. Ezzel szemben a Blip 2 és Hotgap párosított folyamata sokkal jobb eredményt ad. Zero shot környezetben értékeljük a Food 101 teszthalmazon. A top 1 pontosság eléri a 96,5%-ot. Ez enyhén felülmúlja több friss, nagyméretű zero shot módszer eredményeit. Közben minden predikcióhoz részletes szöveges magyarázatot is kapunk. Minőségi szempontból a rendszer gyakran meglepően emberi módon viselkedik. Ez jól látszott a MetaFood 2025 poszteren bemutatott példákon is. A helyes osztályozásoknál a kérdés, válasznaplók gondos leírásnak tűnnek hente. Egy pizzaképnél megjelenik a kerek, lapos alap, a paradicsomszósz és az olvadt sajt említése. A napló felidézi a tetején lévő feltéteket is. Egy tiramisu képnél a leírás réteggel desszertként beszél róla be. Megemlíti a krémet, a kakaóport és akár a kávés jellegre utaló jegyeket is. Egy ramen képnél a napló a leves alapot és a tálban lévő hosszú tésztát írja le. Szó esik a tetején lévő tojás vagy hússzeletekről is. A tévesztéseknél a naplók jelzik, hol csúszott el a folyamatponton. A modell például tévesen állíthatja, hogy egy fehér szósz icing, és így sütemény irányba tolja a döntést. Ez a cut-taped is téves desszert címkéhez vezetheti tészta helyett. Más esetben a Blip 2 nem veszi észre a rizszemeket a tányéron. Ilyenkor túl általános leírást ad, amely több tésztás osztályhoz is passzolhat. Ezek az átlátható nyomok konkrét fogást adnak a rendszer finom hangolásához. Módosíthatjuk a promptokat, átrendezhetjük vagy bővíthetjük a kérdéseket. Könnyen beépíthetünk egyszerű doméntudást is, például szabályokat ellentmondó jelek feloldására. Összefoglalva, az Explainable Zero-Shot Food Categorization Using Visual Language Models azt mutatja. Lehetséges a korszerű zero-shot teljesítményt teljesen vizsgálható gondolatmenetlánccal kombinálni.
Ezt egy látás-nyelv-modell és egy nyelvi modell összehangolt kérdés-válasz interfészével érjük el. A jövőben szeretnénk automatikusan felfedezni és optimalizálni a kérdéssorokat. Tervezzük strukturált étel-ontológiák és táplálkozási információk bevonását is. Hosszabb távon a folyamatot gazdagabb, párbeszédes ételasszisztensek felé bővítenénk unká. Ezek nem csak címkéznék a fogásokat, hanem az összetevőkről, elkészítésről és diétás szempontokról is tudnának beszélgetni.